Mennyi Raimond a súlynál. Gyerünk, Roni! Valaki álljon oda mögének segítőnek. Molnár Zsoltot szeretném segíteni, megkérni, hogy menjenek ki a fordulón kívülre. Köszönjük! 3, nagyon könnyű. 4, 5, 6. Lehet egy kicsit tapsal biztatni. 7. Nagyon könnyű. 8. 9. Szerintem az eddigi legjobb lesz. Ez egy kicsit nagyobb tapsot is megérdemel a Tiszaújvárosi versenyző. 11 az érvényes. Mennyi Raimond Tiszaújváros az eddigi legjobb eredmény. Juhász Csaba következik, felkészül Lukács Krisztián, Diás Tibor. Nem most, aki magában szól, csak legyen le akarta.